Eljött végre a jó idő, és aki szeret gokártozni, annak az is fontos lehet, hogy az üdülőhelyek közel legyenek gokártpályához, és hát ilyen lehetőségek vannak Magyarországon is, mi legutóbb megnéztük a Zamárdi ringet, úgyhogy nézzük, hogy mi a pálya. A mai helyszínünk tehát Zamárdi, és a forgó Zamárdi ringet nézzük meg. A pálya könnyen megközelíthető, közvetlen szomszédságában a Zamárdi kalandpark található, és ha netántán autóval érkeznétek, az M7-es Zamárdi lehajtójától nagyjából 500 méterre található. A pálya 550 méter hosszú és található rajta 6 bal és 4 jobb kanyar. A kanyarok nagy része döntött, és hatalmas sebességeket lehet rajta átvinni, de nézzük meg, milyen ez a gyakorlatban. Tehát fölmerül Zamárdi! Arra jártok üdülni! Aztán ki lehet próbálni, itt nagyon jó lendületes pálya. Egyik kanyarba fűződik a másik, ez szinte Pablo Garza szakasz. Hiába megy jobbra-balra, kicsit felengedem, hogy szűken tartsam. Ez a visszafordító, ez még azért nem éreztem rá. De ki az nagyon pálya teljes szélességét, nagyon jó lendülettel lehet átvenni. Egy csokkör után ez a fél egyenes. Itt padlógázzal kis súlyáthelyezéssel szépen át lehet venni. Ez padló, csak mindig el kell jól kapni a kanyarcsúcspontokat. Kívülről kezded. Megfékezem, mert ez a visszafordító. Közepétől már rászagázom. Szépen kívülről kezdek. Kanyarcsúcspontra szűkre húzom. És gáz elvétel nélkül. Jössz vissza a célba. Tehát a Zamárdi ring egy elég érdekes pálya, óriási sebességgel lehet rajta végigmenni, és ha az ember ráérez a csínyára, akkor tényleg egy nagyon élvezetes pálya, megerőltető pálya, ahhoz, hogy jó köridőket érjél el, meg jól körbe juss a pályán, egyes szakaszokon különböző technikákat kell alkalmazni, nagyon koncentrálni kell egy-egy kör alatt, megerőltető körbe menni rajta, de ha mindezeket eltalálod, a kanyarokat, jó sebességet választasz, kihasználod a pálya teljes szélességét, akkor egy nagyon élvezetes kör. Elsőre, amikor körbemész a pályán, akkor ugye csak letapogatod, nézed, hogy na ebből mi sül ki. Nagyon hosszú, egymásba fűzött kanyarjai vannak, és az egész pályát tekintve talán, ha 30 méter egyenes szakasz van benne, akkor nagyon sokat mondok. Ha gyors körök a cél, vagy időmérőt szeretnél menni, szerintem ideális a pálya, sok mindenre meg tud tanítani. Versenyzés szempontjából egy kicsit azért gondolkodóba estem. A pálya szélességével nincsen gond. Leginkább tényleg az, hogy kanyarba van fűződve, nehéz lehet mondjuk a másik pilóta mellé érni. Ugyanakkor, mivel vannak nagy ívű kanyarok, ahol tényleg a lehető legkülső ívről fordulsz rá a következő kanyarra, ott mondjuk be tudsz esni a másik mellé, de akkor már ugye tempót veszítesz, úgyhogy érdekes, megnéznék egy versenyt itt, hogy mint zajlik ez a gyakorlatban, de szerintem versenyzés szempontjából egy nehéz pályáról van szó, de arra, hogy havarokkal elmenjétek és azon mérjétek össze magatokat, hogy ki tud a leggyorsabb kört menni, arra biztos, hogy ideális. Ár szempontjából a pálya nem a legolcsóbb. Itt például olyat nem találtok, mint mondjuk a legtöbb gokart pályán, hogy mondjuk ilyen 3x8 perces jegy olcsóbb lenne, vagy bármi, tehát fix áron van ugye minden egyes menet. A személyzet ügyelt arra, hogy mindenki minden információt megkapjon az indulás előtt, hiába mentünk oda versenyruhába, versenysisakba, még nekünk is elmondták, hogy a két pedált egyszerre ne nyomjuk és a többit. Nyilván ez fontos, és hát kötelességük is elmondani, csak egy kicsit olyan fura volt. De mentségükre szóljon, hogy mi nem jártunk még ott korábban SAGP-ként, úgyhogy ez csak egy ilyen kis érdekesség volt. Én személy szerint még olyan sok balatoni pályán nem jártam, még talán régen volt itt a csatornán egy olyan videó, hogy így megnéztünk egy Siófok melletti pályát. Az se volt rossz, de nekem ez egyelőre élvezetesebbnek tűnt. Igaz,
ott legalább 10 éve vagy 15 éve jártunk utoljára, úgyhogy biztos az is sokat változott, talán majd egyszer arra is sor kerül. De egyelőre azok közül, amiket így láttam, a déli parton mindenképpen ez a pálya viszi a prímet. Úgyhogy ha a déli parton jártok és szerettek okátozni, akkor megéri ellátogatni erre a pályára, de mondom, nem olcsó, de ellenben jó élménnyel tudtak onnan távozni. Ha tetszett ez a pálya bemutató, akkor kedveld a videót, ha még esetleg nem tetted, iratkozz fel a csatornára, és érkezni fogunk hamarosan még több ilyen videóval. Folytatjuk a külföldi sorozatot, még tavalyról tartozom két horvátországi pályával, illetve még megnéztünk tavasszal egy olaszországit, úgyhogy azok is szépen lassan érkezni fognak, és még hogy mennyiféle plusz tartalom lesz, azt majd meglátjátok. Találkozunk legközelebb, legyetek jók, sziasztok!